András, navigátor. Hogy élted meg ezt az első szakaszt? Mondj egy pár dolgot, légy szíves a navigációs rendszerről, mert így hirtelen borzasztó bonyolultnak tűnik, mert nagyon összetett. Aztán senkinek nincsen fogalma arról, hogy mit kéne nézni, vagy mit kell látni. Erről egy pár szót tudnál mondani? Persze, igen, és oda is mehetünk, és meg is tudom mutatni. Nagyon élveztem a mai szakaszt, ez most csak 22 kilométer tényleg gyorsasági volt, ami nagyon kellemes. Hogyha arra gondolok, hogy holnap 15-ször ennyi lesz, akkor már egy kicsit, hogy mondjam, megnő a tiszteletem. 17 perc volt azt hiszem az időnk 22 kilométerre, úgyhogy ha azt most meg 15-szörözzük, akkor abból is kijön egy szép szakasz. Ahogy Peti már mondta, itt voltak köves szakaszok, homokos szakaszok is, és szavanna is. Az autó nagyon jól ment, a navigáció viszonylag egyszerű volt, mert hogyha egy völgybe megy az ember, akkor sokszor nincs más út, mint az egy. Inkább a Petinek volt nehéz, mert az egyetlen nyom, ami volt, az annyira ki volt ásva sokszor, hogy már nem lehetett benne menni. A navigációt szerintem ott az autóban tudjuk legkönnyebben megnézni. Itt ugye az a fontos, hogy nem használhatunk semmiféle saját eszközt, csak azt az egy francia eszközt, amit a szervezőktől kapunk, és abból lehet egyet vagy két darabot használni. A kettőnek az az előnye, hogy egy kicsit többet lehet egyszerre a képernyőkön látni. Ez mutatja a roadbookot, tehát a rajzokat és a rövidítéseket, hogy merre kell menni, mutat sebességet, irányt, de talán menjünk oda az autóhoz. Ezt megmutatják előtt, hogy működik, tehát valamit el kell végezni, mert így elsőnek elég bonyolultnak tűnik, hogy ezzel foglalkoztál már régebb óta, vagy itt azért felkészülnek erre, és akkor akár nulláról is el lehet ennek a kezelését, meg a használatát sajátítani? Hát ehhez a rendszerhez van egy 2 oldalas használati utasítás, ami igen, nem magyaráz el mindent, aztán ajánlanak hozzá a gyártó cég ajánl hozzá egy tanfolyamot, aminek az ára az körülbelül 7000 euró. Én beszéltem a szervezőkkel, és végül is egy fél napra elmentem, az volt az, amit ki tudtam fizetni ebből a tanfolyamból, és az nagyon sokat segített. De tulajdonképpen ami a legtöbbet segít az, hogyha itt a táborban a rajt előtt az ember beszélget más navigátorokkal, és megkérdezi, hogy ők mit használnak ebből, hogyan használják. Az az egyik legnagyobb probléma, hogy arra a terepre, vagy arra a helyszínre, ahol éppen az ember van, írt roadbook nélkül, itiner nélkül nem igazán tudod kipróbálni, és azt pedig nem tudod, hogy tudnál erre egy teszt itinert írni, tehát eléggé vakon próbálgatod csak. Hogyha már egyszer rájöttél, akkor nem bonyolult, és jó ki van találva, csak a dokumentáció az, hogy mondjam, hiányos. Láttuk, hogy a tegnapi nap itt az élcsapatoktól átjött néhány sokat látott profi komoly navigátor is, akik neked nagyon szívesen segítettek, az nagyon pozitív volt. Gondolom az is sokat lendített előre. Igen, az nagyon jó, és többfajta képpen lehet használni ezt a rendszert, és az egyik fő feladat az, hogy kitaláld, hogy melyik az, ami neked is jó, meg a sofőrnek is jó, és ebben sokat segített. Tegnap volt itt például egy francia srác, aki 17. alkalommal van Dakaron, és főleg abban segített, hogy elmondta, hogy mi az, amit ő soha nem használ, amit felejtsek el, mert nem segít, mert nincs értelme, csak megzavar. És hogyha az ember mindent akar használni, akkor egyszerűen túl sok az információ, azt nem lehet feldolgozni. Itt sokszor 150-200 méterenként van egy plusz sor az itinerben, ami azt jelenti, hogy van egy rajz, amin sokszor 5-6-7 információ van, utána van még mellette egy pár francia rövidítés, ami kiegészítő információ, és mindezt 150 méter alatt meg kéne érteni, el kéne mondani a navigátornak, és néha az sem árt, hogyha az ember kinéz az ablakon. Szuper. Megtanultatni akkor a navigációs rendszer? Annak elég. 2 ilyen nagy táblagépszerű, mindent kibíró szerkezetet látok itt. Miért kell ebből 2? Ahogy látom, mind a kettő ugyanazt mutatja például, vagy hát majdnem ugyanazt.
Ez alapvetően két teljesen azonos berendezés, és csak azért van belőle kettő, hogy többet láss egyszerre a két képernyőn, de mindent tudna egy gép is. Itt bal oldalt látod azt a megoldást, amikor egy képernyő mutat itt három különböző dolgot, fönt az abszolút távolságot a rajttól kezdve, a delta távolságot az előző lenullázástól kezdve, az aktuális irányt 353 fok, akkor, amikor egy pont közelében vagy, akkor az arra mutató nyilat itt 259 fok irányba, tehát balra kéne menni, és 550 méter távolságban van az a pont, ami itt most a 32-es pont, ami a következő, amit el kéne érni. A bal felső sarokban mutatja az aktuális sebességet feketén, és pirossal a maximális sebességet. Az autóknak a Dakaron aszfalt szakaszon 120 a maximális sebesség, nekünk terepen 170, és vannak sebességkorlátozások, amikor egy falun vagy egy település mellett elmegy a pálya, akkor sokszor van egy 50-es vagy akár 30-as sebességkorlátozás is. Itt a közepén lehet látni, sajnos itt most befejeztük már az etapot, és azért itt van egy ilyen nagy ablak, amit nem tudok eltüntetni. Itt lehet látni a checkpointokat, tehát mai nap 32 checkpoint volt, és mind a 32 fekete, tehát mind a 32-t elértük. És alul pedig lehet látni egy szélrózsában az utolsó pár száz métert, amit mentünk, és ez akkor segít, amikor az itiner azt mondja, hogy 220 fokos irányba kell menni 3 kilométert, de dűnék miatt, sziklák miatt nekünk kerülni kell, tehát nem lehet egyenesen menni, és akkor ebben a szélrózsában viszonylag könnyen látod, hogy átlagban az elmúlt pár kilométeren milyen irányba mentél. Az itiner maga, tehát az a kézikönyv, ami azt mutatja, hogy hol merre kell menni, az itt nálam jobb oldalon van, de lehetne egy gépen is úgy megjeleníteni, hogy a képernyőnek a felén ez van. Meg tudod magadnak szerkeszteni ezt, hogyha akarod? Nem igazán. Van egy olyan üzemmód, ahol egy dolgot mutat, van egy olyan üzemmód, amikor 3 dolgot mutat, és lenne egy olyan, amikor 2 különböző képernyőt mutat, de itt én mindegyiket tudom külön állítani, és például meg tudom cserélni, hogy mit hol látok. A jelentősége, az előnye a két gépnek csak az, hogy többet látsz az itinerből, tehát a következő pontok közül többet látsz egyszerre, és ritkábban kell váltani és lépni. Egyébként mindent egy ilyen kis távirányítóval irányít az ember, ezzel lehet lapozni az itinerben. De közben ez érintőképernyős is, gondolom. Érintőképernyős is, igen, de a vezetés közben vagy pályán nagyon nehéz elérni a képernyőt, főleg egy bizonyos helyen elérni. Szóval elérném, de annyira ugrál az autó, hogy nehéz lenne pont azt eltalálni. Ez ilyen kis ablakocska, ahol itt ilyen fák, zászlók, meg mindenféle számok vannak, a fákat felismerem, igen. Meg egy számot is. Ez mit mutat, vagy mit látsz ilyenkor, mit kell mondanod ilyenkor a sofőrnek, hogy... Itt tulajdonképpen 3 oszlop van. Az első oszlop az a távolságot mutatja, 19,40, ez a rajttól kezdve mért távolság, tehát 19,40 kilométer. Az 530 méter itt, az az előző ponthoz képest a különbözet, tehát ez a 1940, ez, hogyha jól számoltak, akkor pontosan 18,87 plusz 0,53. A középső az, ami a fő információkat adja, hogy azon a ponton mit kell csinálni. A pont maga, tehát a 19 km 400 méter, az mindig ez a tű, ez a kis fekete tű, és itt azt lehet látni, hogy itt keresztezi 2 track egymást, nekünk jobbra kell kanyarodni, itt lehet még látni fákat, valami zászlót. Ez a 2 track, ez mit jelent? Ez valami vizet? Ez 2 út, de ezek ugye nem
aszfaltozott utak, hanem, Igen, hanem amik csak kijárt. földutak, amik többé-kevésbé látszanak, főleg akkor, amikor mi egy stock kategóriában néha 150. autóként megyünk ott át, akkor ezek nem mindig láthatóak. Tehát azért nagyon sokat segít a zászló például, meg a fa, mert az ott van, az út az nincs mindig ott. Nagyon sokszor olyan sok nyom van már, hogy nem lehet megállapítani a pontos tervezett útvonalat, főleg akkor, amikor itt nem tudom, 70-80-nal 100-al megyünk el. A fák elhelyezkedés az a 4 darab, az a valóságban is úgy van, hogy így vannak a fák? Igen, az a valóságban. Az elhelyezkedés az nem, az, hogy a jobb oldalon és a bal oldalon van fa, és az, hogy több fa, az igen, hogyha egy-két fa van bejelölve, az általában tényleg pontos, ez már jelenthet ilyen facsoportot is. De itt például azt az információt olvassa ki az ember, hogy ha a fák között megy át, az nem jó, tehát a fák előtt jobbra kell menni, és még az zászlótól is jobbra kell menni. A letérési irány, tehát ebben a pontban 240 fok, ez utána változhat, tehát ez tényleg csak ebben a pontban a kezdő irányt adja meg, és itt van még egy ilyen francia rövidítés, a QT az, hogy quit, tehát letérsz az útról, a PP az pedig egy nagyobb csapást jelent, tehát egy nagyobb, szélesebb, fontosabb nyomot, amiben mész. Az 1P az lenne egy kevésbé látható. És itt van még kiegészítő információ a jobb oszlopban, ez azt jelenti, hogy egy fa van itt utána valamilyen távolságban, tehát amikor lekanyarodtál és jó irányban mész, akkor valahol egy fa irányába kéne, hogy menj. Nézzük meg esetleg egy másik Igen, oldalt. itt nézhetjük a többit is, a következő az például egy veszély, a felkiáltójelek száma, az a veszélyek nagyságát jelöli, itt ilyen póznák vannak az út bal oldalán, ki is van írva sokszor, hogy az út mellett fém oszlopok vannak. Van még olyan fajta információ, itt például följebb, ez is egy érdekes, ez a piros ív, ez egy gerincet mutat, ahol átbukunk, és utána egy lejtő, ez a kis fekete nyíl. A terep elemek azok általában könnyen felismerhetőek, tehát ez egy ilyen nagyobb szikla vagy domb, ami után jobbra kell kanyarodni, sokszor van még egy távolság információ is, tehát a gerinc és a kanyar között 100 méter van, és legalábbis az első autók ott még látnának két nyomvonalat, amit balra el kell hagyni, tehát jobbra kell kanyarodni. Amikor mi megyünk, akkor itt már annyian eltévedtek, hogy itt keszekuszán vannak a nyomok, tehát nem lehet látni. Esetleg azt el tudod mondani, hogy mondjuk egy ilyen négy kép távlatában, vagy 4 képen keresztül, hogy mondjuk mit hall tőled a sofőr? Hogyha mondjuk mentek úgy nagyságrendileg? Igen. Kezdjük ezzel, ez most egy nagyon jó kép. Itt azt hallja már körülbelül egy 200 méterrel korábban, hogy egy gerinc, utána meredeken le, és 100 méterrel később a domb után jobbra kanyar, 190 fok irányba, utána a kanyargós út átlagosan 225 fok irányban. Következő kép? A következő kép, és utána, amikor, vagy mielőtt ide érünk, visszaszámolom, hogy a gerinc az most 100 méter, 50 méter, attól függően, hogy mennyire lehet látni. Amikor ezt elhagytuk, akkor kell egy pár másodperc, hogy feldolgozzam a következőt, és mondjuk amikor 200 méterre vagyunk, akkor mondom neki, hogy 200 méter múlva jobbra letérünk egy kisebb nyomvonalra, egy zászló előtt, a zászló bal oldalon van, 240 fok irányban. A fákat valószínűleg elhagyom, mert a zászló az a fontosabb információ. Sokszor annyira gyorsan jönnek egymás után ezek a pontok, hogy valamit ki kell hagynom, vagy elmondanám, csak nem jutok a végére, mert már jön a következő. Amikor elértünk egy pontot,
akkor nekem egyrészt váltani kell a következőre, másrészt ki kell pipálnom az előzőt, hogyha ide-oda ugrok, akkor lássam, hogy mi az, ahol már voltunk, meg ahol még megyünk, és általában lenullázom a méterszámlálót, hogy ne csak az abszolút távolságot, hanem ezt a delta távolságot is mindig pontosan lássam. Egyébként amire még figyelni kell, azok a sebességkorlátozások, és olyat is. Elég sok ilyen igen, ikon van, amit föl kell ismerni. Itt lehet például egy közepes veszélyt látni, ez a piros, úgy néz ki, mint egy ceruza, ez általában egy ilyen a ceruzát balról, a felkiáltó, illetve jobbról kell kerülni. Nem, csak a ceruzát kell kerülni, ami általában egy ilyen kis szikla letörés, tehát egy ilyen 30-40-50 centi magas függőleges sziklafal, amit néha az ember lát, mert szembe van, de néha leugrana, akkor kell figyelni, utána ez általában egy víztartály, de ahogy látjátok, itt vannak bonyolultabb rajzok is, ahol egy rajzon belül pár száz méter, tehát itt lehet látni, itt van tulajdonképpen a pont, itt egy elágazás, utána keresztezünk egy nyomvonalat, van két víztartály, utána egy emelkedő, elég sok hát az információ. Van dolgod azért bőven, pláne egy ilyen hosszabb szakasz, mert azért itt borzasztó figyelmet igényel. Nézzünk még meg egy sebességkorlátozást. Itt vannak ezek a sárgák, ezek a vízmosások, ezek általában elég mély homokos, úgynevezett arabul vádinak hívják, kiszáradt folyómedrek. Itt van például 90 km/h sebességkorlátozás. Ez olyan, hogy előrejelzi ez a buzzer egy nagyon erős és kellemetlen sipoló hanggal, hogy jön egy ilyen sebességkorlátozás, és 85-től kezdve elkezd csipogni, 88-tól kezdve folyamatosan sipol. Tehát erre nekem csak olyan szempontból kell figyelni, hogy előrejelezzem a sofőrnek, de akkor, amikor már benne vagyunk, akkor ez a hang ez nagyon jól irányítja a sofőrt. Hogy a sebességtúllépés az mivel jár? A sebességtúllépés az büntetéssel jár, és azok úgy vannak megszabva, hogy nem éri meg túllépni. Tehát, hogyha pénzbüntetéssel is? Nem, ez csak idő. Lehet, hogy pénzbüntetéssel is, azt nem tudom, de ugye mindenkinek inkább az idő fáj. De minden esetre az úgy van megszabva, hogyha te 5 km/h túlléped a sebességet, akkor több büntetést kapsz időben, mint amit azzal nyertél. Tehát semmi értelme erre, tényleg figyelni kell. Itt láttok még más fajta rajzokat, ez például egy elektromos vezeték, itt van kerítés, bukkanó. Elég könnyen értelmezhetőek ezek a rajzok, sokkal nehezebb a kevert angol és francia rövidítés áradat itt a jobb oldalon. Így most így egy 15 perc távlatában nem tűnik annyira borzasztó bonyolultnak, viszont az látszódik, hogy nagyon sok mindent kell egyszerre figyelned, miközben repültök ott a homokba. Igen, ez a fő feladat, és ahogy Peti meg is említette egy korábbi videóban, még egymáshoz kell szoknunk, nekem kevesebbet kell mondani, többet kell szűrni, és nekem ugye nézni is kell az útra, tehát akkor azt lehet könnyen szűrni, amit az ember lát. Hogyha látom, hogy ott van egy fa, és azt mondom neki, hogy a fa mellett jobbra, akkor nem kell semmi mást, nem kell irányt már mondani. A másik, ami még fontos, hogy én nem vagyok szóval én viszonylag jól bírom az autózást, de amikor így 120-130-al pattog az autó, akkor néha azért is ki kell nézni a szélvédőn, hogy az embernek ne keveredjen fel a jobbra. Nem lehet folyamatosan a két képernyőre nézni. Hát nagyon sok minden múlik rajtad.
Gratulálok is. Még két dolgot szeretnék megemlíteni, az egyik az, hogyha Hát van valaki... két gomb. Igen, Mi az a? hogyha valaki előzni akar, akkor megnyomja a sárga gombot, és akkor itt halljátok ezt a csengőt, akkor egy ilyen hangot hallunk, és itt a bal felső sarokban azt is látjuk, hogy ez egy teherautó, vagy egy autó, vagy egy side-by-side, tehát egy milyen típusú jármű akar megelőzni. Ez része a szabálynak, hogy ha valaki harmadszor jelez, akkor kötelező elengedni pár másodpercen belül. A piros gomb az pedig egy riasztás gomb, tehát hogyha valahol elakadnánk egy kanyar mögött, vagy egy dűne mögött, ahol nem lehet minket látni, akkor megnyomjuk a piros gombot, és akkor a körülöttünk lévő autók 200-300 méter rádiuszban szintén egy riasztást kapnak, és tudják, hogy itt valami nem, tehát az itinerben nem jelölt veszély van, és ezt ugyanúgy ki tudjuk kapcsolni. Szuper. Nagyon szépen köszönöm, gratulálok a sikeres szakaszhoz. Aztán holnap újult erővel a Holnap mélybe. ugyanezt, csak 20-szor ilyen hosszan. Köszönöm.